Beszéljük meg a síkidomok áthatása című feladat megoldását. A feladat szövege meglehetősen rövid. Ábrázoljunk elől és felülnézetével egy dőlt és egy feszített síkidomot. A síkidomokat a feladat kijelölés alapján válasszuk az alábbi felsorolásból. A feladat kijelölés mindenkinek 2 síkidomot határoz meg. Az egyik mindenképpen dőlt, a másik pedig feszített síkban helyezkedik el, és a betűjelzés határozza meg, hogy a listából melyik fajta síkidomot kell választani. Találhatunk itt háromszögeket, paralelogrammákat, téglalapokat, sőt, még szalagot és rést is, ami nem más, mint párhuzamos egyenesekkel határolt síkdarab, amelyek végtelen kiterjedésűek, és azt szerint beszélünk szalagról vagy résről, hogy hogyan töltjük ki a síkot takarást végző anyagrésszel. Tehát párhuzamos egyeneseket, ha fölveszünk, ezek meghatároznak egyértelműen egy síkot, 2 képükkel ábrázolva, és hogyha az egyenes pár között tételezünk föl anyagot, ami eltakarja a mögötte levő, alatta levő további térelemeket, akkor ez egy szalag. Egyébként pedig, ha akár ugyanezt a 2 egyenest vesszük föl, de úgy tételezünk föl a síkon takarást végző felületet, hogy pontosan az egyenesek között tudunk keresztül látni, akkor pedig résről beszélünk. A feladat variáns, amit kidolgozok, az tartalmazzon egy dőlt síkban fekvő háromszöget, ami háromszögnek az oldalai első fővonal, második fővonal és profilegyenes. Tehát ez pont az A eset, fővonalakkal és profilegyenessel határolt háromszög. A másik síkidom pedig legyen egy feszített síkban fekvő téglalap, melynek oldalai első fővonalak és első esésvonalak. Nyilvánvaló, hogy ez az idom téglalap lesz, hiszen 2 oldala első fővonal, azonos típusú egyenese a síknak, tehát ezek párhuzamosak. Másik 2 oldala szintén 2 azonos típusú egyenese ennek a síknak, tehát ezek is párhuzamosak, és tudjuk, hogy az első fővonal és az első esésvonal 2 egymásra merőleges egyenest jelent, így egyenes irányt jelent a síkon, tehát ennek az idomnak derékszögei lesznek, tehát téglalapról van szó valóban. Ez az idom az E jelet viseli a felsorolásban. Ha felvettük a síkidomokat, utána annyi a feladat, hogy szerkesszük meg a 2 síkidom metsződését, vagyis nézzük meg, hogy hogyan metsz egymásba a 2 sík, a dőlt és a feszített síkban fekvő 2 síkidom. Először meg fogjuk keresni a 2 sík meccésvonalát, vagyis azon pontoknak a halmazát, melyek mindkét síkon rajta vannak, a téglalap síkján is és a háromszög síkján is. Majd megnézzük, hogy van-e ennek az egyenesnek, ennek a meccésvonalnak mindkét síkidomon belül haladó szakasza, ez pedig lesz az áthatási szakasz. A meccésvonal az biztosan létezni fog, hiszen akkor nem létezne meccésvonal, ha a 2 sík, amit ábrázolunk, éppen párhuzamos lenne, de a párhuzamosságot kizártuk, hiszen mindenképpen az egyik síkidom dőlt síkban fekszik, a másik pedig feszített síkban, valamennyi feladatvariánsban, tehát létezni fog a meccésvonal, és reméljük, hogy létezni fog az áthatási szakasz, tehát a megkeresett meccésvonalnak lesz olyan szakasza, ami mindkét síkidomon belül halad, mindkét síkidom lehatárolt területén belül halad. A feladat befejezése pedig a láthatóság szerinti kihúzás lesz. Először kis vázlatban tisztázzuk, hogy is néznek ki ezek a síkidomok, amik a feladatban szerepelnek, hogy a felvételezésnél tudjuk, hogy mekkora ábrákat tudunk fölvenni, mekkora lesz az elölnézet, felülnézet, hogy helyezkednek el majd ezek egymáshoz, hogy jól ki tudjuk tölteni a papírt.
Vegyük fel a háromszöget vázlatosan. A háromszöget egy első fővonal, egy második fővonal és egy profilegyenes fogja határolni. Tehát fölveszem a háromszög síkjának első fővonalát. Az elölnézetben mindenképpen vízszintes kell, hogy legyen. X1-2 irányú. A felülnézet az ránk van bízva, valamilyen nekünk tetsző szögben megrajzoljuk ennek az első fővonalnak az első képét. Ezután fölvesszük a második fővonalat. A második fővonal az felülnézetben képsíktengely irányú. Itt kell bizonyos megkötéseknek megfelelni. Második fővonal, első képe. És ez a két egyenes szeretnénk, ha egy síkban lenne, tehát ez a két egyenes metsződő egyenes kell, hogy legyen. Itt akkor már megtaláltuk a metszéspontjuk, az A pont felülnézetét, amit rendeznünk kell az F1 egyenes elölnézetére, a két vessző. Ezen a ponton keresztül fog menni valamilyen irányban a második fővonal második képe. El kell dönteni, hogy az A pontból kiindulva jobbra fölfelé húzzam a egyenest, vagy jobbra lefelé. Dőlt síkot akarunk fölvenni. Korábban megbeszéltük, hogy a dőlt jellegű alakzatoknak azonos a két képe, azonos jellegű a két képe, elölnézete és felülnézete. Emiatt nagyon sokan elkövetik azt a hibát, hogy próbálnak azonos jellegű két képet rajzolni, de ez hibás felvételezés lenne, mert a figyelmen kívül hagyná az illető a betűzését az idomoknak, tehát az első fővonal elölnézete itt van, az első fővonal felülnézete itt van, és akkor a második fővonalat pedig így kell valahogy berajzolni elölnézetben. Mert így lesz a síkra illesztett profilszakasz, az egyenes, a háromszög harmadik oldala, dőlt helyzetű, amit le is ellenőrizhetünk, az F1 egyenessel alkotott metszéspont lesz B pont, az F2-vel alkotott metszéspont C pont, itt vannak az elölnézeteik, és megint csak az F1-gyel alkotott metszéspont a B pont, és az F2-n van a C pont, és természetesen a profil egyenesen. Így leellenőrizhetjük, CB, azonos jellegű a két képe ennek a profil szakasznak, tehát dőlt helyzetű, akkor az őt tartalmazó sík is dőlt helyzetű, de akár leellenőrizhetjük a körüljárási irányt, hisz most találunk egy zárt idomot, ABC sorrendben, ha körbejárok, mindkét képsíkon azonos körüljárási irányt, óramutató járásával szemközti körüljárási irányt tapasztalok. Tehát körülbelül így fog kinézni ez a háromszög, valami ilyesmit fogunk majd a szerkesztésben felvenni. Nézzük meg a téglalap képeit, hogy hogy fognak kinézni. Természetesen a téglalap egy teljesen új síkban fekszik, a háromszög síkján vett első fővonal irányt nem kell figyelembe vennünk, csak azt, hogy vízszintesnek kell lennie az első képén, elölnézetének. Tehát teljesen új síkot veszünk föl, ami egy feszített sík lesz, és lesz benne két darab első fővonal, amiknek az elölnézete természetesen képsíktengely irányú, ez lesz az elölnézete ennek a két egyenesnek, ez F1 egyenes lesz mind a kettő, és hogy megkülönböztessem őket, ezért F1A, F1B névvel illetem őket, és itt az elölnézetüket rajzoltam meg. És mondjuk legyen ilyen irányú a felülnézete ezeknek az egyeneseknek, párhuzamosak egymással, hiszen a téglalap síkjának azonos típusú egyeneseit rajzoljuk.
és ha feszített a sík, akkor fordított jellegű lesz a két kép, tehát F1A, F1B, F1B, F1A betűzést kell alkalmaznom. Ebből a síkot meghatároztam, két párhuzamos egyenes meghatároz egy síkot, a további egyeneseket a síkra kell illeszteni. Tehát megrajzolom a sík két első esésvonalát, a sík nevezetes egyenesei feladat megbeszélése során megállapítottuk, hogy az első esésvonal, ami a térben merőleges az első fővonalra, az felülnézetben is merőleges, tehát az első esésvonalak első képei merőlegesek az első fővonalak első képeire valamely síkon. Így. Ezeket is megbetűzöm, ezeket az egyeneseket is E1A, E1B első képei, és megkaptam a téglalap 4 sarkának felülnézetét, ez a 4 sarok legyen D, E, F és G, és a sarokpontokat rendezni kell a nekik megfelelő egyenes elölnézetére, tehát a D pontot az F1A egyenes elölnézetére rendezem, az E pontot is az F1A elölnézetére rendezem, D, E, a G és az F pontokat pedig az F1B egyenesen találjuk, tehát annak az elölnézetére kell rendezni. G pont elölnézete, F pont elölnézete. És így megrajzolhatjuk, befejezhetjük a téglalap elölnézetének képét. Természetesen, amikor szerkesztjük, akkor a téglalap oldalai párhuzamosnak fognak kinézni, ellentétben az én vázlatommal. Még ezen az ábrán feltüntetem a betűzéseket is, ez itt az E1B egyenes, és ez pedig a D és G pontokon átmenő az E1A egyenes, tehát ezek itt az elölnézeteik. A biztonság kedvéért ellenőrizzük le a sík feszített helyzetét. Ha valamilyen adott sorrendben, mondjuk D, E, F, G sorrendben körbejárok, akkor az elölnézeten óramutató járásával szemben haladok, D, E, F, G sorrendben, a felülnézeten pedig óramutató járása szerinti sorrendben haladok, tehát ellentétes a körüljárás a sík két képén, tehát valóban ez egy feszített helyzetű sík. A következő az, hogy felvesszük a síkidomok képeit, most már szerkesztve, egymásra rajzolva, egymásra helyezve a térben, hogy a síkidomok egymásba metszenek, és meg fogjuk szerkeszteni a két síkidom síkjának metszésvonalát, illetve megkeressük, ha létezik, a két síkidom közös szakaszát, az áthatási szakaszt.